Trust me, I'm an engineer. Oh shit, I think I'm out of here. Elektromos roller. Megint csak. Kínából. Úgy látszik, most ez a következő lézergravírozó, mint talán már egyszer-kétszer említettem. Ugyanis kaptam még egy elektromos rollert, méghozzá a Kukirin G2 Maxot. A G2 Pro már egyszer leszteltük, csak azóta tesztelem is, de még mindig megvan és mindig pakolom bele a kilométereket, már lassan 300 fölött járunk bőséggel. Viszont most megkaptam a nagy testvérét, az 1 kW-os, nagyobb akkumulátoros Kukirin G2 Maxot. Lássuk, hogy milyen a nagyobb Kuki roller. Szóval, a very un és very boxing. Minden oké. Okay. Ilyen szépen be vagyunk csomagolva. Legyen mit unboxingolni az influencernek a videóban. Jaj, de jó! És igen, sikerült szerintem a tetején kinyitni. Kapunk még egy dobozt. G2 Max. Nice! Innen látom, sok mindenben nem fog talán különbözni a G2 Pro-tól, ami itt van továbbra is, és nagyon fasza. Meg is nézzük, hogy hány kilométernél tartunk, olyan 300 körül tartottam legutolján. Bocsát, hogy tévedtem, ebbe 200 van, a bringában van 300. Na de, kapjuk ki a dobozból az erősebb verzióját a Kukirin rollernek. Nos, ismételten találhatunk egy igen vastag gyártói véleményt. Ugye az üléshez való vázat, amit lehet igen próbálnom. Egyszer próbáltam a másikon, de nem jött össze, nem tetszett. Megkapjuk a fantasztikus Imbus kulcskészletet megint. Emellett egy kis dobozkában a töltőjét. Itt van a kormány. Ez talán így kijön. Egy cuki kis pumpa. Megjegyzem, ez már nem aranyozott, mint a másiké. Oh, hello! Mégsem teljesen ugyanazról a rollerről beszélünk, mert itt nagyságrendekkel vastagabbnak tűnik minden. Nos, próbáljuk kiemelni innen, ügyesen és okosan. Hova rakjam? Na mindegy, az mind nehezebb, mint a másik. Alul, ahogy elnézem, találunk egy ülést. Megkapjuk ugyanazt az ülést, mint az előző darab esetében. Csontra ugyanaz. A töltője pedig 54,6 voltos, 2 amperes. Ugye cuki pumpa, mint mondtam, ez a fantasztikus Imbus kulcskészlet, tudom maga a 3, és a leírás, ami taglalja sok nyelven rollert. Na de amiért összegyűltünk most itt, kérem szépen, hát ez a roller, ez már egy kicsit combosabb, mint a G2 Pro, igen, koszos, használom. És sokkal-sokkal, hogyan mondjam, gamerebbnek tűnik. Tehát én ezt mindig úgy fogom föl, hogy tehát az ilyen típusú kiegészítők, amik ilyen nagyon dizingesek, nagyon menő, ez olyan, mint a PC-nél a gamer cucc. Minél gamerebb, annál inkább érdekes kiegészítők vannak rajta. Viszont rugós felfüggesztés elől-hátul, ez a vidéki utakra nagyon fontos. A kereke nagyobb, mint a Pro-nak. Jól látszik. Mondjuk ez se túl nagy, de nagyobb. Amondó vagyok, erektáljuk itt ezt a szépséget. Ó ne, ugye nem. Remélem ez már jobb, mint az iAnyRit féle beakasztós, csavarozós megoldás. Hát... Jó. Na mindegy. Ezek szerint ez most valami trend. Ez egy elég masszív roller, így első ránézésre. Jóval hosszabb, jóval nagyobb, mint a G2 Pro. Ugyanúgy rugós felfüggesztés, ezt nagyon adom. Nekem nagyon bejön. Nyilvánvalóan azért, mert olyan utakon mászkálok vele, ahol kell. Állítható. Ugyanúgy elől is állítható. Ugyanazt a kis LED lámpát kapjuk, ami egész jól működik egyébként az éjszakában. És nagyjából innentől megegyezik a roller. Ez nekem annyira nem tetszik, de meglátjuk, lehet, hogy jobban van kivitelezve, mint az előző iAnyRit rollernél. Oh yeah, egész jól fel van töltve. Ugyanaz a kijelző, ugyanaz az egész, ugyanaz a kormány, ugyanazok a kezelőszervek, ugyanaz a kormánynyak, vagy kormánycső tulajdonképpen, és onnantól lefelé viszont egészen mások a dolgok. Jóval vastagabb az első villája, mint a G2 Pro-nak.
nagyobbak a kerekei, hosszabb a lapja, ami nekem fontos, mert a nagy lábaim sajnos azért így férnek el, és emellett hosszabb maga a roller is, ez jól látszik, hosszabb a hátsó villája, meg robosztusabbnak is tűnik az egész úgy, ahogy van. Igen, tudom, tiszta mocsok itt minden, unboxing napot tartok, ami azt jelenti, hogy most egy csomó minden beesett hirtelen, mert mindjárt itt a karácsony, így októberben, és mit tudom itt tenni, srácok, küldik, én pedig elfogadom, mert kíváncsi vagyok rá. És hát ez van, hát szokták mondani, adnak fogadd el, ütnek szaladj el, és ez Kínára is igaz. Emellett pedig elvárom azért a G2 Pro után, miután ezt már elég régóta használom, hogy a G2 Max is legalább olyan jó legyen. Vagy sokkal-sokkal jobb. Elő-hátul tárcsafékes mindkét roller, viszont itt jóval nagyobb tárcsák vannak a G2 Maxon. Nyilvánvalóan szükség is lesz rá, mivel elméletben ez már 55 km/h képes. Amit persze ki fogunk próbálni, lezárt útszakaszon. Úgyhogy minden ilyen rollerrel most töltök egy kis privát time-ot, nekiállom használni, és utána végzünk egy hatótávtesztet, hogy megfelel-e annak, amit a gyártó hazudott róla, egy sebességtesztet, bár lehet a futóművel is el fogok egy picikét játszani, lehet még rajta buhítani, akkor sokkal-sokkal jobban veszi majd a bukkanókat, kíváncsi leszek, de addig is most először használni fogom. Bár most jóval kevesebbet megyek rollerrel és bringával, bejöttek a rossz idők, esőben nem igazán ajánlom rollereket, mert nagyon könnyű vele pofára esni, tapasztalat, és az nagyon tud fájni. Szintén tapasztalat. De ettől függetlenül mindenképpen meg lesz a teszt róla, mert kíváncsi vagyok rá. Meg azért ez legalább megy. Nos, most, hogy megtudtuk, hogy 31 km-t megy el egy töltéssel egy megfelelően szeles, hűvös napon, ami egyébként nagyon-nagyon jó. A végsebesség az 49 km/h volt, amiben egyszer sikerült belenyalni, méghozzá lejtő lefelé nagyon-nagyon-nagyon sima úton hátszéllel, de egyébként ilyen 40 környékét tud menni kényelmesen, 40-42, hogyha nagyon tolom neki. De egyébként fölösleges. A nagy kerekek és a rugózás azért rásegít arra, hogy tényleg könnyen és egyszerűen lehessen vele vidéken közlekedni. Baromi jó kimozogja a buckákat, baromi kényelmes vele menni rollerhez képest. Természetesen nem dobálja az embert, nem akar leesni az útra és nincs halálfélelmem. Bár általában szét szoktam szedni ezeket a rollereket, de úgy döntöttem, ezt nem szedem széllyel. Méghozzá azért, mert ez is és a kisebbik testvére is bizonyított. Gyakorlatilag ez a 31 km-es hatótáv, bár elmarad a hirdetett 70-80 kilométertől, de ugye tudjuk, hogy ez mivel van megadva. Egyes fokozatban, 50 kilós kínai alatt szélcsendben. Na most, valós körülmények között ennyit tud a gép, 31 kilométert, és ez teljesen rendben van egy 20 amperórás akkumulátor paktól egy 1 kW-os motorral. Ugye a végsebessége az 50-55 km/h, amit megadnak, az egy kicsit kamu. Nekem 49 volt a vége, nagyon-nagyon-nagyon kizsírozott szakadékba, síkuton, hátszéllel, lejtőn lefelé, de olyan 40 és 45 környéke az, amit önmagától síkuton tud. A tárcsafékek nagyon jól szuperálnak, a futómű, mint mondtam, kiváló. Azt hiszem megvan az új napi használós rollerem. Ami egész eddig a Kukrin G2 Pro volt, és továbbra is tartom azt, hogy ez a roller is ugyanúgy, mint a nagy testvére, továbbra is ajánlható, továbbra is rendben van. Mint látjátok, 212 kilométernél tartok már vele. Nagyon-nagyon jól működik ez a gép is. Büdzsé függvényében bármelyiket jó szívvel tudnám ajánlani. Használható, jó, kényelmes. Számomra fontos, hogy vidékkompatibilis, tehát ezeken az ótvar vidéki utakon is kényelmesen lehet velük haladni. És ami nagyon fontos, nem kerül egy olcsóbb használt autó árába a roller. Most, hogyha kezdünk elég rendesen belemenni az őszbe, így már annyit nem mentem a rollerrel, mint az eddigiekkel, ugye nyáron sokkal-sokkal többet tudtam használni, most már azért odafagytam, amíg teszteltem a hatótávját, de ez alapján meg tudom állapítani, hogy a Kukrin G2 Max egy ajánlható cucc. Igen, ez már nem egy nagyon olcsó roller, az előzőek sem voltak nagyon olcsók, de ez még azoknál is drágább, de hát 1 kW-os motorja van, 20 amperórás akkumulátora, és a 30 km hatótáv mellé, persze padlógázon 30 km, egy egész korrekt végsebesség is társul. Emellett egy jó futómű, nagyobb kerekek, tehát bőségesen megéri szerintem az árát. Úgyhogy
Amennyiben a büdzséd megengedi, akkor ajánlom a Kukiringi 2 Maxot. Amennyiben a büdzséd annyira nem engedi meg, akkor a G2 Pro-t. Mert mind a kettő nagyon jó. Tehát mind a két Kukiring roller ajánlható, tehát a nagy kuki is és a kis kuki is nagyon fasza. Mindenesetre viccet félretéve, link a leírásban, hogyha kíváncsiak vagytok a gépre. Azt hiszem megvan a következő napi használós rollerem. Ebbe is bele fog tekerni jó néhány kilométert. Nem a télen, mert én nem akarok ráfagyni, de a tavasszal és a nyáron mindenképpen. Addig is, srácok, a következő videóban találkozunk, link a leírásban, ha ilyenre van szükségetek. Ez, illetve a kisebbik társa bőséggel ajánlható. Úgyhogy a következő videóig, sziasztok!